Dani, mit keresünk itt, mit fogunk csinálni? Hát figyelj, fogunk itt mászni, pörögni, szaltózni, gurulni. Sánkhájba elgurultak ezek a kerekek? Nem, jönnek ide majd hozzánk brékesek, görkorisok, sportmászók, meg BMX-esek is, de nyugi, nem nekünk kell mindent csinálni. Tehát ez jelenti az Olympic Qualifier Series? Kezdjük el a műsort, és mindjárt kiderül. Kezdjük! Sziasztok! Én Nagy Dani vagyok! Én pedig Nagy Benni. Üdvözlünk mindenkit itt az olimpiai kvalifikációs sorozat Vidcast első élő adásában. Mi vagyunk a nagy tesók. Így van, Dani nagyon jól mondta. 2024. június 20-a és 23-a között Budapest ad helyszínt az olimpiai kvalifikációs sorozatnak, és ennek leszünk mi most a műsorvezetői. Ugyanazt mondtam el, mint te? Nem jó voltál. És hogy mi is ez pontosan, azt hamarosan megtudjátok, hogy mi köze van a Városi Sportok Fesztiváljához, úgyhogy figyelemmel kövessétek az adásainkat. Igen, minden social felületenket érdemes követni, hiszen ott fogjuk a legtöbb információt átadni nektek, és ezekről nem érdemes lemaradni, mert rengeteg nyereményjátékkal és hasonlókkal is készülünk nektek. Az élők során folyamatosan meg fogjuk majd válaszolni a feltett kérdéseiteket, úgyhogy mindenképp írjatok nekünk valamit, és lehet, hogy a te kérdésed lesz majd itt a műsorban megjelenítve. Hey. Az elkövetkezendő hetekben rengeteg izgalmas témával találkozhattok, ha követtek majd itt bennünket. Például választ kaptunk arra is, ami engem is érdekel, hogy mennyire szoros összeköttetés van a breaking és a zene között. Továbbá a sport nagyköveteinket megnézzük, hogy boldogulnak a mesterséges intelligenciával. És a hangulat fokozása érdekében van velünk egy harmadik személy is, akit hamarosan ti is jobban megismerhettek. Ő itt DJ Stephanie, aki a hangulatért tényleg a legnagyobb felelősünk. Kövessetek minket figyelemmel, lesz majd mód arra is, hogy értékes olimpiai kvalifikációs ajándéktárgyakat szerezzetek, vagy akár az élő adásban is szerepelhettek majd itt nálunk. Wow! Közben itt mi TikTokon is élőbe vagyunk, úgyhogy bármit lehet kérdezni forgatásaink alatt, ami ugyebár minden szerdán 18 órakor lesz minden létező felületen. Na de a mai napon bemutatjuk nektek azt a 4 új sportot, ami már a nyári, azaz a párizsi olimpiai játékokon ott lesz a kijelző végre. De hogy ez hogy is működik, azt most mindjárt megmutatjuk nektek. A sportolók részvételi jogát egy kétfordulós válogatón szerezhetik meg a részvételi jogot, és ezt most meg is mutatjuk nektek. The ultimate stage to the Olympic Games Paris 2024 is here. The first ever Olympic Qualifier Series. It is a two-part event. The first part will be in Shanghai, and the second part will be in Budapest. The sports are breaking, sport climbing, skateboarding, and BMX freestyle. 464 athletes trying to secure a spot for Paris 2024. 50% male and 50% female. Here is how the series works. For 3 sports, it is the best of 100 points, with up to 50 points in Shanghai and up to 50 points in Budapest. For skateboarding, 1/3 of that final ranking is from previous competitions, the second 1/3 of points awarded in Shanghai, and the final 1/3 of points in Budapest. Following both events, over 150 athletes will secure a spot for Paris 2024. Around the world, you'll be able to watch and follow it. Go to Olympics.com to stay updated on everything. Az adásainkban sorra érkeznek majd hozzánk azok a vendégek, akik egy-egy újabb oldaláról mutatják be nekünk az olimpiai kvalifikációs sorozatot. És azt a 4 új sportágat, melyekkel találkozhattok majd itt személyesen 2024. június 20-ától egészen 23-áig a Ludovika Campusnál. Az első vendégünket hadd is mutassuk be nektek, itt van velünk Izer Bálint, az Eurosport kommentátora. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívást. Szia, köszönöm Bálint. szépen a meghívást. Ciao. Na,
Ja, hát akkor fel is teszek neked egy Sziporkázzanak a kérdések. Figyelj, mit jelent, mi ez az egész, ezt most lehet, hogy egy csomó mindenkinek idegen, hogy olimpiai kvalifikációs sorozat, hogy mi is ez tulajdonképp? Na hát ez az olimpiai kvalifikációs sorozat, ez először került megrendezésre, képzeljétek el, idén. Gyakorlatilag tavaly a Nemzeti Olimpiai Bizottság döntött úgy, hogy ezeknek az utcai sportoknak létre fognak hozni egy olyan kvalifikációs eventet mindig az olimpia évében majd, ahol 2 sorozatban tudnak a versenyzők utolsó alkalomként kvalifikálni az olimpiára. Egyébként, tehát hogy ez egy 2 alkalomból fog állni, ugye Shanghai most ment le, és Budapesten pedig június 20-tól 23-ig láthatjátok majd a versenyzőket küzdeni, amit azért is ott még talán érdemes megemlíteni, hogy a június 23-a ez a Nemzeti Olimpiának is az ünnepe, és ez a nap az utolsó nap, ahol bárki a világon kvalifikálhatja magát az olimpiára. Tehát aki eddig nem szerzett tiketet, az ezután már nem is fog. Akkor hát ez egy hatalmas nagy rendezvény lesz, emiatt látogassatok el ti is mindenképpen, mert ingyenes lesz. Az a baj, hogy annyira látszik, hogy szakmában vagy, mert ez lett volna a kérdés, hogy mi történt Shanghaiban, és hogyan kapcsolódik a budapesti eseményhez, de hát igazából választ is így van, tehát ez a két fordulóból a Shanghai volt az első forduló, mi Budapest pedig a másodikak leszünk, és itt talán érdemes egy gondolat erejéig megemlíteni, hogy ez egy hatalmas média felhajtás lesz. Budapesten is 10-15 ezer embert várnak nagyjából itt. Több 10 millió ember fogja nézni a képernyők előtt a világon, tehát elképesztő, hogy Budapest és Magyarország egy ekkora volumenű eseménynek a megrendezéséhez kapott jogot. És te hogy kapcsolódsz be az egészhez? Ha jól tudom, az egyik sportághoz neked is, vagy van viszonyod az egyik sportággal, hogy alakult ez az egész, vagy hogy jött ez neked? Így van, nekem a mászás szívem csücske, én szerencsés voltam. Így van, veszprémi voltam. 12 évesen ismerkedtem meg a mászósporttal, egyébként Veszprémben vannak sziklák, egy kis folyó mentén, és anyukámmal sétáltunk, és láttam, hogy emberek így másznak fölfelé ilyen függőleges világban, és én addig csak a horizontális világot ismertem, és így húzkodtam anyukám szoknyáját, hogy hát ez nagyon-nagyon érdekel, ez nagyon-nagyon sok kihívást tűnt benne, és édesanyám kiderítette, hogy hol van a közelben mászásra lehetőség, és azóta beszippantott, és szerintem nem fogom tudni abba hagyni talán soha. És Bálint, aki kijön erre az ingyenes eseményre 20 és 23-a között, milyen élményre számíthat? Hogyan motiválnád őket, hogy jöjjenek el? Hát én úgy motiválnám benneteket, hogy nagyon-nagyon érdemes kijönni, ugyanis egy igazán ádász küzdelmet láthatunk majd. Mint említettem, ez lesz az utolsó lehetősége a versenyzőknek, hogy kvalifikálhassák magukat a párizsi 5 karikás játékokra. Szóval, hogy mikor, hanem most. Tehát kőkövön nem marad. Gyertek ki mindenféleképpen. Danikám, sajnos el kell búcsúzzunk Bálintól. Bálint, tehát köszönjük, hogy itt voltál, és itt találkozunk a rendezvényen. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok! Ciao. Közben százával érkeznek a riderek, a deszkások, a sportmászók, a b-boyok, a b-girlök, és alig várják, hogy megmutassák magukat Párizsban. Mi ez az érthetetlenkedés? Az értetlen, a b-boy és a b-girl. Le van a problémám annak a jelentésében, vagy jól mozgok az extrém közegben, de ezt nem hallottam meg. Segítséget kérnék. Stefani, mi az a b-boy és mi az a b-girl? Tudsz ezekről várni? Hát képzeljétek el, hogy ezt én is a napokban tudtam meg, a brékesek között hívják a b-boyt, ugye a brékes fiúnak, és a b-girl pedig a brékes csajnak, úgyhogy ennyi. Na jó. Wow. Na ma is tanultunk valamit. És hát már amúgy tök jó, hogy beraktuk ide Stefanit, de hogy be sem mutattuk. De hát, mikor? Nem, hát hogy konkrétan nem, hát biztos láttatok, bakker, hát nem csak mi leszünk az állandó tagjai ennek a produkciónak, hanem hadd mutassuk be nektek DJ Stefanit! Köszönöm, sziasztok! Köszi, hogy jöttél. Figyó! Na jó, én ezt kell nyomni. Jól hallom? Dani nem táncra perdült, Dani deszkára perdült Stefanira. Na de mi viszont most szeretnénk megnézni azokat a magyar nagyköveteket, egészen pontosan. Hol vannak? A tévében? Kapcsoljuk őket? Kapcsoljuk őket? Kapcsoljuk őket, hogy kik képviselik a mi országunkat. Sziasztok, Kenzozó vagyok, freestyle BMX versenyző. 2010 óta üzem ezt a sportot, nagyon fontosnak találom az emberek életében a sportolást. Én is kipróbáltam mindenféle sportot, csapatsportot, egyéni sportot, és végül az extreme vonal volt az, ami megfogott. Amikor elkezdtem, minden barátom BMX-ezett, és nagyon jó közös program volt akkor, viszont most mióta olimpiai sportág lett a freestyle BMX, újra lendületet kaptam, és szeretném magamból a lehető legtöbbet kihozni. Gyertek, szurkoljatok nekem Budapesten, június 20 és 23 között a Ludovika kampuszon. Let's go! Sziasztok, Szarvák Csenge vagyok, a Breaking sportág nagykövete. 10 évvel ezelőtt ismerkedtem meg először ezzel a sportággal, egy fellépésen keresztül,
És már ilyenkor is ezek a látványos erőelemek tetszettek meg, és azóta is ezek az erősségeim igazából. Nemrég értünk haza az olimpiai kvalifikációs sorozat első állomásáról, ami Shanghaiban volt megtartva, és most pedig készülünk a budapesti állomásra, amelyik június 20-23 között lesz a Ludovika kampuszon. Remélem minél többen el tudtok jönni, támogatni minket, illetve szurkolni nekünk. Sziasztok, Szentecki Dániel vagyok, 4 éve gördeszkázok, 2-szeres magyarországos bajnok vagyok partkategóriában, és tagja vagyok a magyar válogatott csapatnak. Az egész gördeszkázás az onnan jött, hogy én már gyerekkorom óta nagy szerelmese vagyok az extrém sportoknak, többféle extrém sportot is kipróbáltam már, de mégis a gördeszka mellé esett a voksom. Láttam, hogy mekkora potenciál van benne, mennyire nehéz kivitelezni bizonyos trükköket, és egyszerűen beszippantott, magával rántott ez az egész sportág. Sziasztok, Szépvölgyi Dávid vagyok, gördeszkás. Körülbelül 10 éves koromban kezdtem el deszkázni az általános iskolás barátaimnak a hatására, és nagyon örülök, hogy a mai napig az életem részét képezi. A gördeszkázás nem csak a személyiségemet formálta, és az életemet alakítottá olyanná, amilyen lett, hanem nagyon sok mindenre meg is tanított, mind fizikai értelemben, mind mentálisan. Sziasztok, Norris Lobonci a nevem, és 20 éve breaktáncolok. Miközben táncolok, mindig ilyen nagyon jó energiát adok át a népnek, illetve a nézőknek. A break ad egy egyéniséget nekem, és azt a lehetőséget, hogy ki tudjam fejezni magam, úgy, mint táncos, és úgy, mint ember. Ez nekem egy nagyon nagyot tud dobni ebbe. Sziasztok, Tusnál Imró, sportmászó vagyok. Bő egy évtizede tölt be egyre fontosabb szerepet a mászás az életemben. Kezdetben a kihívás az, ami lekötött, majd a későbbiekben a sport adta változatossága miatt kitartottam a mászás mellett. A sport igaziból mindig is fontos szerepet játszott az életemben a különböző tanulmányaim mellett, mivel azt gondolom, hogy olyan értékes tapasztalatokra tesz szert az ember, amely később az élet bármely területén alkalmazható. Hopp, Stefani! Figyelj már! Úgy hallottam, hogy van valami kötődésed így az extrém sportokhoz. Hát az extrém sportokhoz pontosan nincs, de nagyon szeretek görkorcsolyázni. De skateparkban is? Igen, régen próbáltam a skateparkot is. És melyik ment könnyebben, az előre vagy a hátraszaltó? Hát, az volt az a hullám, azon átgurultam. Az ma magány egyébként. Amúgy igen. És melyik sportágat követed a leginkább, hogyha olimpiát nézel? Hát mondjuk az úszást. Na, hoppácska, megvan a közös pont. Nagyon azt hittem, hogy a fogócskát vagy a fogócskát vagy a szumót, mert hát ez is majd fog következni, ugyanis minden adásban kísérletet teszünk arra, hogy az utcaemberét is megkérdezzük arról a témáról, amiről beszélgetünk, és hát ezúttal enyém lett a nemes feladat. És nagyon kíváncsiak voltunk, hogy ismerik-e ezeket a sportágakat, amik újonnan kerültek be ide az olimpiai kvalifikációs sorozatba, ahova ti is majd el tudtok jönni június 20 és 23-a között itt a Ludovika kampuszon, úgyhogy előtte pár kérdésre válaszolunk? Közvéleménykutatást tartottam. Láttam, hogy itt közvéleménykutatást tartottam, úgyhogy nézzük meg. Na figyelj, Facebookon érkezett egy kérdés hozzánk, hogy mit írtatok? Na, szóval, hogy az olimpiai kvalifikációs sorozaton tudtok-e velünk találkozni? Ez volt a kérdés. Benni? Én pont ráérek és pont itt leszek végig, úgyhogy velem biztos. Veled? Az a durva, hogy amúgy is fogunk Vitkeszt élő adást csinálni, de hát nyilván amúgy se hagytuk volna ki, ugyanis mind a kettőnknek azért hát van kötődése az extrém sportokhoz, hogy mindenképpen tudtok velünk találkozni, tudtok közös fotót kérni, akár még a műsorban is szerepelhettek, úgyhogy mindenképpen gyertek ki. Bizony lesznek nyereményjátékok. Na de nézzük meg, hogy hogyan véleményezték az emberek a kérdéseimet. Nos hát, sziasztok, itt vagyunk az utcán, és az utcaemberétől megkérdezzük, hogy mit tudnak az új olimpiai sportágakról. Na uram, 2 villámkérdéssel készültem a mai nap. Tudod-e, hogy a 3 közül melyik az új olimpiai sportág? Fogócska, tengeri evezés vagy bréktánc? C. Bréktánc? A válasz helyes. Melyik sportágat látnád szívesen az olimpián? Dartsot mondjuk. 180-as vagyok.
Szia, ne arra, hogy felteltek egy kérdést olimpiával kapcsolatban. Szerinted a 3 sport közül melyik az, ami idén lesz az olimpiától? Bréktánc, tengeri evezés vagy fogócska? Fogócska? Nem? Bréktánc? Van. Mennyi van még a műszakból? Még 2 óra. Jézus úristen. És melyik sportágat látná az úr szívesen idéntől? Én szeretem a sportot, mindegyiket. Vannak kedvenc sportjaim, mondjuk a kézilabda. Tehát az van. És én azt csináltam 15 évig. Szóval melyik az új sportág az olimpián? 3-ból melyik az, ami fog szerepelni az idei olimpián? A tengeri evezés, a fogócska vagy a sportmászás? Hát... C. És a válasz helyes. Sziasztok, lányok! Feltehetek 2 pofon egyszerű kérdést. Nagy Penny vagy! Úristen, ez TikTokra megy! Szóval 2 egyszerű kérdés. Az első az, hogy szerintetek a 3 sport közül melyiket rakták be az idei olimpiába? BMX. A válasz helyes. Eddig 1-1, nagyon féltek, mert most fog eldőlni az egésznek a tétje. És mi az a sportág, amit mondjuk az olimpián most már szívesebben látnátok, mint bármi? Tánc. Bármilyen tánc. Vagy hip-hop főleg. Hát szerintem ez tök rossz egyébként, hogy ilyen nincsen ilyen tánc, meg ilyesmi. Lesz break tánc, miről beszélünk? Hát hip-hop az nem is, de break, de akkor legyen mondjuk hip-hop is. Igen. Hát, javarészt tudták. Én büszke voltam amúgy a javarészére az embereknek, viszont ahogy elhintettem már a műsor elején, egy nyereményjátékkal is fogunk készülni. Kérem a részleteket. A részletek a következők. Posztold a kedvenc BMX-es vagy gördeszkás trükködet, vagy breakdance mozdulatsorodat, vagy akár egy mászó teremben az, hogy melyik úton mentél fel a falra, és hát ezeket fogják majd. Hát igen, de itt még nem áll meg a történet. Ja, várj, bocsánat, a részleteket mondani, hogy hol is kell posztolni, és mik a követelmények. Kicsit tartalomgyártók lehettek, ahogy mi is. Most jön a fekete leves. Igazából a nehéz feladat, hogy fontos kritériumok vannak, hashtagek, mint például az Olympic Qualifier Series, ez így hashtagbe, a hashtag Budapest 2024, és be is kell tegelni az Olympic Qualifier Series Budapest Insta oldalát. Ezek mellett kérjük a videókat. Figyelj, én majd ezt kiteszem nektek sztoriba, ahol le tudjátok olvasni, és akkor nem kell így fonetikusan Benny szájáról leolvasni. Viszont nagyon értékesek lesznek a nyeremények, úgyhogy érdemes, érted? Amúgy is sportolsz, amúgy is mozogsz, megörökíted. Ha ezt feltöltöd, akkor tényleg értékes nyereményeket tudtok majd itt nyerni, és profik fogják majd ezeket ráadásul értékelni, úgyhogy lehet, hogy a felvételed majd be fog kerülni ide az adásunkba is. Azt tuti. A részletes játék leírás pedig a YouTube csatornáinknak az élő utófeltöltött videó leírásába, az a lényeg, ott fogjátok megtalálni, és ott mindent. És a gyertesek a díjakat pedig itt fogják az olimpiai kvalifikációs sorozaton megkapni itt a rendezvényen, a Ludovika Campuson június 20 és 23-a között, ahol is mi is itt leszünk, hát és lehet, hogy itt az élő Vitkeszbe fogjuk odaadni majd a nyereményeket. Igen, szóval ez egy olyan ajánlat, amit miért hagysz ki? Tehát ingyen el lehet jönni, ki lehet próbálni az új sportokat, találkozhattok velünk, és jó idő lesz. Sütni fog ugyanígy a nap. Na és hát a műsor során folyamatosan figyelünk a beérkezett kommentekre itt a csatornákon, és igen, TikTokon is pont idejött. Na, nézzük, jöttek izgalmas kérdések, például az, hogy ingyenes lesz a rendezvény. Igen, ingyenes lesz a Most mondtuk. Ezt már mondtad? Hát én az előbb mondtam, természetesen ingyenes lesz, úgyhogy gyertek minél többen. Jó, mi van még itt? Milyen sportokat lehet kipróbálni? Én amúgy Shanghaiból jövök, és egyébként én már láttam, hogy azért nagyjából mi lesz, és tök érdekes lesz, mert hát azért ezek nem olyan hétköznapi sporták, amikkel minden sarkon találkozol, de mindegyik sportágnak lesz egy ilyen egyszerűsített változata, úgyhogy valószínűleg a mászoknál lesz egy olyan fal, amit az is kipróbálhatja, meg kibiztosítva. Tehát drága nagymamánkkal eljöhetek, és... A mama is felmászhat oda, a gördeszkára is rá lehet állni, hogy fogják a kezüket. Aki még nem állt BMX kerékpáron, az itt majd megteheti. És szerintem ez egy hatalmas élmény lesz, tehát hogy minden mellett velünk találkoztatok. Nyilván nem mi leszünk a központban, mi csak azt szeretnénk, hogy tényleg ezek a sportágak nagyobb teret kapjanak itt a köztudatban, úgyhogy itt lesznek a világ legjobbjai. Tehát úgy képzeljétek el, hogy
Ez mivel az olimpia tét, ezért mindenki itt lesz ezekben a sportágokban, akiket lehet, hogy eddig csak a közösségi médiában láttál. Hát szenzációs élmény, ez komolyan Shanghaiból rátott a hideg, ahogy láttam a profikat, úgyhogy ne adjátok ki. Június 23 és 20 és 23-a között Ludovika Campus ingyenes olimpiai kvalifikációs sorozat. El kell jönni, gyertek! És hát lehet, hogy lassan a végéhez is érünk. Sajnos, amúgy nem is értem, de már a végére értünk. Ezt lehet, hogy a jövőben kicsit kijjebb kéne tolni, időben kezdeni és kitolni. Na jó, hát... Jaj, de jó volt ez az egész. Na, hát mikor találkozunk legközelebb, Benni? Minden héten, szerdán 18 órakor ugyanebben a pozícióban, de ha nem is ebben a pozícióban, ugyanebben a remek társaságban. Itt lesz velünk DJ Stefani is, akinek szépen köszönjük a hangulatot. Úgyhogy gyertek, mert hogy legközelebb akár már ti ott a háttérben integethettek, lehet behívunk titeket, úgyhogy újabb sportágakat fogunk felderíteni, hívunk szakértőket ezekben, úgyhogy mi nagyon készülünk már az olimpiai kvalifikációs sorozatra, amit még egyszer elmondok, de itt lesz a Ludovika Campuson, június 20 és 23-a között ingyenes lesz a belépés. Hát de tényleg kár volna kihagyni, úgyhogy találkozunk jövő héten. Várunk titeket, és köszönjük, hogy itt voltatok velünk. Sziasztok! Ciao, ciao!